Nagyon jó a győri házi orvosok és rendelőik megítélése a helyi betegek körében. Ez derül ki abból a felmérésből, amelyet az év első felében végeztek a város rendelőiben. A válaszadók 97%-a kisebb-nagyobb mértékben, de elégedett a házi orvosi ellátással. 6000-nél is többen töltötték ki a kérdőíveket, akiknek döntő többsége úgy véli, megfelelő tájékoztatást kap a betegségeiről, és közel 90%-uk elégedett az ápolónők segítőkészségével is. Én, mint a területi város alpolgármester, azt mondom, hogy összességében meg lehetünk elégedve. Az alapellátásnak és egyáltalán a gyógyításnak, ezt szakemberként mondom, alapfeltétel az, hogy meggyógyuljon a beteg. Ez egy kérdés, ez természetes, mert azért van az egész. De az, hogy milyen körülmények között van, hogy érzi magát a betegségéről milyen felvilágosítás kap, abban a felvilágosítással hogyan van megelégedve. A szűréseken is, ez egy nagyon lényeges dolog, hogy rákérdeztek, a szűréseken hogyan vesznek részt, milyen létszámba vesznek részt a betegek. Ez egy nagyon fontos dolog. A felmérés megerősítette, hogy az önkormányzat jó úton indult el. A felújítási, a karbantartási és a szakmai elképzelések egyaránt célt értek, jelentősen javítva a praxisok működési feltételeit, ezáltal pedig a betegek közérzetét. A kérdőív kitöltése engem és a kollégáimat, és gondolom, hogy a fenntartót is megerősítette abban, hogy az irány jó. Az, amit mi megfogalmaztunk, hogy mit szeretnénk az orvosi rendelőkkel elérni, ez egy jó, tartható irány természetesen. A célok között pedig szerepelnek olyan megfogalmazások, amiket pedig szem előtt kell tartanunk. Ilyen például, hogy az eddig elért eredményekből nem szabad engedni, ugyanakkor van még mit javítani a rendelők tisztaságán, és további kampányok szükségesek a rendelőkben is elérhető különféle szűrővizsgálatok népszerűsítése érdekében. A felmérést rendszeresen megismétlik, hogy az önkormányzat egészségügyi koncepcióját még inkább a betegek igényeinek megfelelően tudják majd alakítani.